Na! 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 Semmit nem mondtam a délieknek. De a déliek vagytok, az északiaknak nem mondtam semmit. Hol vagyok? Mit csináltok ezt velem? Kik vagytok ti? Kik voltak még ott? Nem mondom, nem tudom. Hányan voltatok? Én nem voltam benne. Halló? Értettem, megyek. Halló? Aha. Ja. So sexy it hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan. Halló? Értettem. Megyek. Mit akarsz ezzel a két újonccal, Ann? Köszönöm, hogy eljöttetek. Mehet, Robi? Mehet, Jucikán? Üdvözletem! Ha. Van nálunk valaki, aki, gondolom, nagyon hiányzik neked. Visszakaphatod sértetlenül, ha betartod a játékszabályokat. Egy hetet kapsz, hogy összegyűjts 114, ismétlem, 114 milliárd forintot. A csere részleteiről később tájékoztatlak. Jó gyűjtögetést! Ja igen, ezt a mondatot írd le, hogy rögzüljön 200-szor. Nem lehet Robival büntetlenül szórakozni. Ha. A fiamat rabolták el. Tudjátok a dolgotokat. Igen. Össze kell szednünk 114 milliárd forintot. Rendben, elintézzük, de szükségünk van fegyverekre is. Itt az ellátótok Q címe. Van kérdés? Mikor kezdünk?
mit akarsz ezzel a két újonccal, Patrick? Ő itt Balázs, ő pedig Marci. Azért jött. Ne húzd az időt, a kérdésre válaszolj. A megbízónk M-fiát elrabolták. Egy videóüzenetet kaptunk, és a videóban, hát az a srác is benne volt ott a tévében. Nem semmi ügybe szerveztek be benneteket, gyertek, üljetek le. Ő egy gyilkológép, a 114-es alany. Évekkel ezelőtt hoztam létre, de ellenem fordult. Nagyon veszélyes. Nem azért, mert fegyvereket használ, hanem a harc stílusa miatt. Gondos ötvözete ez a karaténak, kung funak, Wing Chunnak, Krav Magának, Muay Thai-nak és a Filipino kalinak. Ez a kedvencem. Tehát miben segíthetek? Fegyverekre lenne szükségünk. És segítségre. Hogy megtaláljuk az elrablókat. Egy Walter P99-es, és még néhány apróság. Egy pisztoly? Végül is nincs karácsony. Talán robbanótólakra számítottatok? Olyanokkal már nem foglalkozunk. Tehát az elrablók. Az elrablók meg lesznek, ha a 114-es alanyt megtaláltátok. Ha tanácsolnék valamit, azt mondanám, hogy keressetek még nálatok is tapasztaltabbakat. És a 114-es alanyjal mihez kezdjünk? A táskákban mindent megtaláltok. Nos, uraim, azt hiszem végeztünk. Öröm volt veletek üzletelni, de sajnos halaszthatatlan feladataim nem tűrnek halasztást. Sok sikert odakint, és épségben hozzátok vissza a felszerelést. All-in. Megadom. Szóval az elrablókat akarjátok megszállni? Na szóval, menjetek 150 métert egyenesen, majd a következő lehetőségnél forduljatok jobbra, majd balra. Újra tervezés. Mit tervezel újra? Következő fekete lyuknál forduljatok fel. Hát de a bolongyós gáz előtt el kell menni jobbra. Micsoda? Ott van a kriptonit, te! Ja, tényleg igazad van. Múltkor is büdös pusztánál tévedtünk el. Így van. Hát akkor jól mondta. Arra menjetek. Ürítsétek ki az elméteket, és nézzetek túl. Figyeljetek a jelekre, és az erő legyen veletek. Apollo, meg!
Gyerekek, tehát a mai osztályfőnöki órán... Miért tanár úr tart osztályfőnöki órát? Tehát a mai igazgatóhelyettesi órán szeretném bemutatni nektek 2 új cserediákunkat. Hogy hívják őket? Az ő nevük nem is lényeg ez, nagyon messziről jöttek. Egyébként már találkoztunk. Az előbb irodalom órán is bent voltak. Jucival. Hé, nem Juci, hanem Podhoszkrit tanárnő. És mondjátok csak, kivel van jóba irodalom tanárnő? Az osztályfőnökünkkel, Subisz tanár úrral van nagyon jóban mostanában. Robi bácsival sokat beszélget. Mostanában elég furcsa Subisz tanár úr. Olyan, mintha gyereke született volna. Kajak, múltkor egy cumis üveget is láttam nála. Csengettek? Mindegy, nem adok házit, vége az órának. Fegyvert elő! Minek fegyver? Nincs itt senki. Szerintetek melyik lehet Robi asztala? Hát honnan kéne azt tudnunk? Lehet, hogy ez az övé? Lehet. Itt egy teljesen kidolgozott terv az iskoláról. Ezt tudom is, hogy hol van. Tuti ott a gyerek. Menjünk. Ti már belenéztetek a táskátokba? Persze. Nektek is rakott bele Q egy csomag gumicukrot? Ja, már meg is ettem. Te normális vagy? És ha mérgezett lett volna? Nyugi már, nem volt ez. Meg Irénke elbánt volna vele. Nekem itt van a zsebemben munka után jól fog esni. Na gyerünk! Nyugi Balázs, csinos hulla lesz belőled. Nyugi, ezt én majd elintézem. Jól vagy, Balázs? Csak 4 bordán bánta, meg pár nem túl fontos szerv. Semmi jelentés. Jucikám, mondtam, hogy ne zavarjál. Kik vagytok ti? Mit akartok? A nevem Bond. Balázs Bond. Én akartam az első lenni? Nem, én akartam. De ez egyértelmű, hogy mindig én vagyok az első.
Ez a baj, mindig te vagy az első. Ja, lehetne most mondjuk Marci az első. Vagy inkább én. Jó, akkor lehet Marci. A nevem... Lámpalázas vagyok nagyon. Tudjátok, milyen nehéz az elsőnek? A fiút csak a testemen át! Na jó. A 004-es ügynökök vagyunk. És sem azt üzeni, hogy vele se lehet büntetlenül packázni. Na. Ügynökök, egy új megbízásról lenne szó. Biztos, hogy nem.